Remélem, hogy sikerült megnéznetek az evolúció hoaxról szóló előző videót, és tetszett, amennyiben nem láttátok. Én mindenképp azt javaslom, hogy nézzétek meg, amiben nem tetszett, akkor meg azt javaslom, hogy ne nézzétek meg ezt. De ebben a videóban egy szenzációs interjút találtam mindenféle egyetemi tanárokkal, illetve hallgatókkal arról, hogy vajon ők tudnak-e bármiféle bizonyítékot az evolúcióra, hisznek-e benne, miért hisznek benne, és gyakorlatilag ennyi a kérdés. Én megpróbálom fordítani, amennyire csak tudom, és elmagyarázni, hogy ki kicsoda, csak nem akarom, hogy hosszú legyen, túl hosszúra sikerül, mert negyed óra maga az interjú, ugye a fordítása egy évezred lesz, de nézzük, ez Truth Seeker Channel csatornán találtam, és is there any proof for Darwinian evolution? Truth Seeker. Van-e bármiféle bizonyíték darwini evolúcióra? Ugye ezt a kérdést boncolgatja, és erről lesz szó tulajdonképpen a 12 perc során. Mielőtt elkezdeném, hadd olvassam fel Pál rómaiakhoz írott levelének első fejezetében a 19-es verset. Mert ami Elohim felől tudható, nyilván van ő bennök. Mert az Elohim megjelentette nékik, ugye azok, akik hisznek, azok megértik azokat a titkokat, amelyeket a többi ember keres, meg mindenki. Mert ami Elohimben láthatatlan, tudnillik az ő örökkévaló hatalma és hatalmassága a világ teremtésétől fogva, az ő alkotásaiból megértetvén megláttatik, úgy, hogy ők menthetetlenek. Az, amit az emberiség keres, az a tudás, hogy mi, hogy keletkezett, mi, hol van, hány méterre van a Mars, ilyenek, ez mind-mind megtudható, amennyiben az ember a mindenhatóra hallgat, és a mindenható hatalmasságát, illetve természetfölöttiségét, az ő alkotása, ami minden, amit mi látunk, az az, ami hirdeti ezt. És ugye azok az emberek, akik ezt nem fogják fel, azok, akik menthetetlenek. Mert bár Elohimet megismerték, mindazáltal nem Elohimet dicsőítették őt, sem néki hálákat nem adtak, hanem az ő okoskodásaikban hiába valókká lettek, és az ő balgatag szívük megsötétedett. Mindazok az emberek, akik a tudományt istenítik ma, mindazok az emberek, akik balgatag szívük megsötétedett. Ezekről van szó, akik okoskodnak össze-vissza, hogy majd a Marson kolóniát hoznak létre, meg hogy menjek vissza az iskolába, meg a matematika, meg a fizika, meg Darwin, meg Einstein. Ezek azok, akik az ő okoskodásaikban hiába valókká lettek. A balgatagok, a bolondok, akik azt hiszik, hogy értik a világot csak azért, mert egyet értenek a hivatalos verzióval. Kezdjük is el a videót, és nézzük, hogy miről van szó. Megpróbálom még a hangot beállítani, hogy jó legyen, nézzük, hogy így milyen lesz. What Darwin showed in his work on evolution and natural Ugye arról beszél, amit Darwin bebizonyított, Craig Stanford, PhD azt mondja, hogy ugye Darwin munkássága bebizonyította, hogy nincs szükség természet fölötti erőre ahhoz, hogy megmagyarázzuk, hogyan keletkezett az élet. selection is that we don't need to invoke any supernatural force or power to account for the development of life through time on Earth. The ongoing processes that are observable in today's world. You think it's a belief? Hogy mi is a Darwinian Evolution erről volt, mi a Darwini evolúció erről, ez volt a kérdés, és az előző szintén egy processes that are observable in today's world. Ez szintén egy PhD volt, ő azt mondta, hogy azok a rendszerek, illetve folyamatok, amelyek megfigyelhetők a mai világban, ő egy hallgató itt. You think it's a belief?
Azt kérdezik tőle, hogy a darwini evolúció az vajon az hit kérdése, egy hit. I think it's just fact. Ő azt mondja, hogy ez egy tény. I think more like facts. Tény. There is too much evidence to ignore. Túl sok bizonyíték van ahhoz, hogy figyelmen kívül hagyják. It's a belief. No, it's science. Ez tudomány. It happened. It's logical. Ez csak így történt, logikus. You know, all the scientists pretty much agree with it. It's Tudomány egyetért. more of a fact. Tény. You start to believe. Ez egy hit, vagy sem. Kérdés mindenhol ugyanaz van. When I started to think for myself. Amikor elkezdtem gondolkodni ugye magamtól, mindenki ezt mondja egyébként, hogy majd amikor rájöttem, hogy mi van, akkor ugye nyilvánvalóvá vált, hogy evolúció. Az létezik, ő ezt mondta, hogy ugye mihelyest elkezdett gondolkodni, azonnal nyilvánvalóvá vált, hogy ő egy majom. Did you start believing? When I took my first biology class. Mikor kezdett el hinni benne? Ez volt a kérdés, erről ugye azt mondta, hogy amikor az első biológia óráját túl volt. It all started to make a lot of sense. The teacher made it very, very easy to understand. A tanár nagyon egyszerűvé tette, és számára ez nyilvánvalóvá vált. I generally trust the scientific community. Ő bízik a tudományos közösségben. Ugye a kérdés az ezeknél az embereknél, hogy mikor kezdett el bízni az evolúcióban, hinni az evolúcióban, és azt mondta, hogy ő bízik a tudományos közösségben. Makes more sense than any religion or anything. Több értelme van, mint bármelyik vallásnak, vagy bárminek. Fossils they found of all the Ugye arról beszél azokról a fosszíliákról, amiket találtak, azokról a hoaxokról, de ő amiatt hisz. all the cavemen, the Homo sapiens, the dinosaurs. It shows clear evidence. Ugye a barlanglakó emberekről és a dinoszauruszokról és blablabla, bla, bla, ez számára ez nyilvánvaló. Believe in science. Ő tudományban hisz. What's your major here at this university? Mi a fő tantárgya, amit hallgat az egyetemen? Biology. Your Biológia. biology major? Biológia. You believe in evolution? Yes. Hisz az evolúcióban? Igen. Geology. Chemistry? Az előző az földrajz, ez kémia. Biochemistry, environmental science Biokémia és környezetvédelem. and policy. I'm a physicist. Fizikus. Biochemistry. Biokémia. Okay, do you believe in evolution? Yes, I do. És hisz az evolúcióban? Igen. Do you believe in evolution? Yes, I do. Hisz az evolúcióban? Igen. Of course. Igen. I do Igen. believe in evolution. Igen. Do you believe in evolution? Yes. Are Igen. you a strong believer? Yes. Erősen hisz benne? Igen. Are you a strong believer? Yep. Yes. Hogy erős a hite. Yes. Igen, igen. Absolutely. Igen, abszolút. Nézzük meg, hogy miről is szól a tudományos módszer. Method is based on the collection of data through observation and experimentation. Ugye egy megfigyelésen, illetve kísérleteken alapuló módszer, ami adatokat, ezekből gyűjtött adatokon alapszik tulajdonképpen a megfigyelés és a kísérlet. Science Daily. Could you give me some observable evidence that evolution is true? Arról van szó, a kérdés az, hogy tudná-e adni valamilyen megfigyelhető bizonyítékot arra, hogy az evolúció igaz. Érdemes talán elgondolkozni azon, még egyszer lelassítani, hogy mi is a kérdés. Adjon megfigyelhető bizonyítékot az evolúcióra. Már a kérdést nem fogom ismételni, csak a válaszokat, mert ameddig ez a kérdés, addig csak erről lesz szó. Something I don't have to receive by faith. Bármi, amiben nem kell hinnie, hanem meg tudja figyelni. Yeah. Some observable evidence. I mean, take a look at what happened 65 million years ago. Nézze meg, hogy mi történt 65 millió évvel ezelőtt. Hang on, I can't. That's 65 million years ago. Én nem tudom, mivel az 65 millió évvel ezelőtt volt. I believe, millions of years. So that can't És akkor több millió évvel ezelőtt volt. be observed. Szóval nem lehet megfigyelni. Can trace the evolution through the fossil record. Could you be specific? A fosszíliák alapján tudják az evolúciós folyamatot
követni. Specific, just give me one. Mondjon egy példát. Between 6 and 7 million years ago. 6-7 millió évvel ezelőtt. Hundreds of thousands to millions of years? Több 100 000-től több millió évvel ezelőttig. So it's quite a long time. Yes. Igen, hosszú idővel ezelőtt. Billions of years. Yes. Több millió évvel ezelőtt. It can't be observed. Szóval nem lehet megfigyelni. Evolution is not testable over time. Az evolúciót nem lehet időszakra tesztelni, tehát nem lehet hosszú időn át tesztelni. Ez lehetetlen. Mivel ugye maga az egész folyamat természetéből fakadóan. Maga Charles Darwin azt mondta, hogy nem látunk semmit ezekből a lassú változásokból, illetve ebből a folyamatból, amíg az idő el nem telik, míg több idő el nem telik, korszakok, évtizedek, évszázadok, sőt, százezer év, ages, ugye, korszakok. Tehát ezt nem lehet megfigyelni, ez a lényeg. You've got the canine kind, the coyote, and the domestic dog, and there's the feline kind, which is the cats, the tiger and the kitten, and you've got humankind. So, ugye elmagyarázza azt, hogy rendben a következő kérdés az trükkösebb. Ugye arról van szó, hogy a darwini evolúcióban ugye a kövekből lettek a baktériumok, a baktériumokból lettek a többsejtűek, a többsejtűekből lettek a vízi dolgok, aztán a halakból a gyíkokból az akármik, és akkor végül ugye a békák, a madarak, és akkor így fokozatosan mindenből lett a következő. A lényeg az, hogy ez ugye a fajta kérdése, angolul ez kind, az a kérdés, ugye inkább megmutatom a Biology Online, aminek mellesleg az Ouroboros ugye a jele, ami a kígyó, ami a saját farkába harap, ami tulajdonképpen egy ősi megjelenítése ugyanannak az istenségnek, amit ma Hasatánnak és a gonosznak hívunk. De ez mindegy is, hanem nézzük meg azt, hogy mit írnak. Az a lényeg, hogy a kind, amiről a kérdés fog szólni, itt azon, hogy bacteria becoming bacteria is not a change of kind, ami azt jelenti, hogy egy baktérium másféle baktériummá változik, az nem a fajtának a változása. Kind, én fajtának fordítanám, de kind a lényeg. Ugye a kérdés arra utal majd a videóban, hogy tudna-e példát mondani arra, amikor ebben a fajtában kind, ebben változás történik. Azt fogja felvázolni, hogy ugye a macska és a tigris az egy fajta, illetve a kutya és a coyote az is egy fajta, és ezek közötti átmenetet tudna-e példát mondani. Nem az, hogy átalakul mondjuk a baktérium egy másik fajta baktériummá, hanem az, hogy átmenet lenne a kutyában, macskában, ez a kind, ők így értelmezik azt, hogy kind. Mondjuk a madár az egy kind, egy fajta. You've got the canine kind, the coyote, and the domestic dog, and there's the feline kind, which is the cats, the tiger and the kitten. And you've... Ugye a canine az a kutyafajta, és a feline az a macskafajta. Tud-e olyan példát mondani, amikor átmenet van ezek között? Got humankind. So Darwin said there'd be a change of kinds over many years. So could you give me? És azt mondja ugye, hogy Darwin azt állítja, hogy ebben a kindban, a fajtában változás állna be az idők során. Erre akar egy példát. One example of observable evidence of a change of kinds. So, for instance, the fossil record shows that... Igen, megint ugye arról van szó, hogy a leletek, a maradványok, ezek a fosszíliák. The common ancestors of all carnivores. Az van. Vicces, nevetséges, inkább ugye arról van szó, hogy minden ragadozó egy közös őstől származik. That cats and dogs were once linked, united by a common ancestor. A kutya és a macska az valamikor egy közös őstől származott. Mikor volt ez?
This, I believe, was like 60 million years ago. 60 millió éve. Ő azt mondja, hogy nem olyan dolgot akar, amit hit által kell elfogadni, hanem olyat, amit meg lehet figyelni. To be observable. Observable evidence. Well, I mean, megfigyelhető. You're just asking me here on the street. There's not really much I can tell you in terms of observable evidence. Like we would. Azt mondja, hogy itt vagy, ma most kérdezel itt az utcán, akkor nem nagyon tudok olyat mondani. Have to really examine existing data to draw conclusions of our own. Meg kellene vizsgálni a rendelkezésre álló adatokat, hogy ebből következtetéseket tudjunk levonni. És azt mondja, hogy akkor abban neki hitnek kellene lennie, ugye, hogy nem tudja megfigyelni. És természetesen valamennyi hitre szükség van. Megfigyelhető bizonyíték. Monkey to man, is that what you're talking about? Az, ugye azt mondja, hogy ugye arról beszél, amikor a majom az emberré vált. A change of kinds. I don't really believe there's any proof for that yet. Nem hiszi azt, hogy arra van bármiféle bizonyíték. Ugye azt mondja, hogy a majmok az egyetlen állat, amelyiknek van az ötödik ujja, mint az embernek. Koalas have a fifth digit. És ugye mondja, hogy a koalának is van. Did you know that? I didn't know that. Think we're evolved from koalas? No. When I went És akkor ugye azt mondja, hogy akkor a koalától vagyunk. To like Washington D.C., I saw they had a whole exhibit just on the. In the Smithsonian? Yeah, in the Smithsonian. Oh wait, so that is just like some stuffed dummies, like stand. Ugye arról beszél, hogy a Smithsonian kiállítás Washington D.C.-ben látta, és ott mennyi mindenféle bizonyíték van erre, és a riporter azt mondja, hogy azok csak kitömött dolgok. I know that everyone talks about the missing link for humans. A hiányzó láncszemről beszél. And whatnot. I believe that there are connections that are out there that we haven't found yet. Ugye ő azt hiszi, hogy vannak dolgok, amiket még nem fedeztünk fel ezzel kapcsolatban. I'm gonna trust what those experts did. Ugye ez a figura a legjobb példája a tudatlan tömegeknek. Ugye azt mondja itt most is ezen vigyorog, hogy ő inkább a tudományos közösségben bízik. Fogalma nincs semmiről, semmiféle bizonyítéka nincs rá, de a lényeg az, hogy a fehérköpenyes ember ezt mondta, hogy ő ebben hisz. Those experts came up with. I have a strong trust in evolutionary ideas based on the evidence presented. Ő bízik abba az evolúció elméletben azok alapján, a bizonyítékok alapján, amiket ő ismer. Megfigyelhető bizonyíték. I haven't seen it myself, but I believe what the textbooks tell me. Jaj, remélem sok ember magára ismer. Nem láttam semmit ezzel kapcsolatban, de elhiszem, amit a tankönyvek mondanak. About it, so. You've got faith in. Szóval van hite ebben. Így van hitem a tudósokban és a szakértőkben, akárcsak a vallásos embereknek van hite a mindenhatóban. És nekem van hitem abban, amit a szakértők mondanak. The scientific method must be observable and repeatable. Ugye a tudományos módszer az, hogy megfigyelhető és megismételhetőnek kell lennie. So could you give me one piece of observable evidence for Darwinian evolution? Okay. Egy megfigyelhető bizonyítékot a darwini evolúcióra. I would point to, as one great example is look at the genetics of the stickleback. What's that? So stickleback fish are. Ugye erről a halról beszél, hogy ez egy nagyszerű példa. Very interesting collection of species that were recently isolated after the end of the Ice Age. Ezek nemrég meg voltak tulajdonképpen elkülönítve, illetve kifejlődtek a jégkorszak után. What did they become? Mivé változtak? They're various species of sticklebacks. ők ugyanaz a fajta hal, csak különböző annak különböző változatai. They stayed as fish. Szóval még mindig halak. Well, of course. Így van, természetesen. Megfigyelhető bizonyíték. There was a change of kinds. Fish. Human beings are still fish. Ugye ő azt mondta, hogy hal. Ez a bolond azt mondja, hogy az ember az még mindig hal.
Az ember még mindig hal. Why, yes, of course they are. Természetesen azok. How long did that take? A couple billions of years. Milyen hosszú ideig történt, míg a halakból ember lett? Néhány milliárd év. Néhány millió. How is that observable? Hogyan lehet azt megfigyelni? Nem lehet. Kijöttünk a földből, mint egy emlős. Igen, ugye azt kérdezi vissza, hogy kijöttünk a földből, mint emlős. Come out of the sea? Huh? Well, initially in the beginning. Igen, a kezdetekben a tengerből. We came out of the ground and the sea after A tengerből és a földből. the great destruction of the So do we have lungs or gills when we Hogy akkor most tüdőnk van, vagy kopodjunk. came out of the sea? You want to know something? Ha tudni akar valamit, azok, Were in the sea, I guess, had gills, and those that were on land had lungs. akik a vízből jöttek ki, azoknak volt kopodjuk, akik a földből jöttek ki, azoknak tüdeje. Came out of the sea, we had gills in the sea. You want to know something? Who knows that we came out of the sea? Honnan ki tudja, hogy mi a vízből, a tengerből jöttünk, vagy a földből? We came out, we evolved from mammals. So you don't know? Huh? Szóval nem tudja. Of course I don't know. Természetes, hogy nem tudom. Something that they did their science correctly. Én csak abban bízom, hogy a szakértők helyesen tették a dolgokat. Give me an example of Darwinian evolution. Adjon egy példát darwini evolúcióra, ami magának a fajnak a megváltozása, ugye a kind, ami azt jelenti, hogy mondja egy példát arra, amikor kutyából macska lett, vagy a halból béka, vagy valami ilyesmi. Not adaptation or speciation, but a change. Nem adaptáció, vagy a fajon belüli, species, szóval azon a fajon belüli átalakulás, hanem egy teljesen másik faj. Change of kinds. These are changes of kinds. Ezek ugye azok a változások, amiket ő mondott eddig, ugye a hal. Still fish. De még mindig hal. They're distinctly different fish. De egészen más hal. De még mindig hal. Thousands of examples. Több ezer példánk van rá. Can you give me one? Csak egyet adjon. I can give you thousands. Just Több ezret tudok adni, csak adjon egyet. One. For instance, I would say look at Lenski's experiments with bacteria then. Nézze meg akkor Lenski kísérletét a baktériumokkal. So what did the bacteria become? Mivé vált a baktérium? The bacteria are still bacteria, of course. Még mindig baktérium volt. It's not Darwinian evolution. Tehát ez nem darwini evolúció. It's not a change of kinds, is it? Akkor mondjon egy újabb példát arra, amikor megváltozott ez a kind. It is a change in the genetic makeup of the bacteria. Ugye a baktériummal kapcsolatban azt mondja, hogy ez a gén állománya megváltozott a baktériumnak. De még mindig baktérium maradt. So what did the bacteria become? Mivé vált a baktérium? A new kind of bacteria. Egy új baktérium. Még mindig baktérium. Tehát nem volt változás a fajban. The observable evidence that you give me for Darwinian evolution is bacteria becoming bacteria. Ugye az a megfigyelhető változás, hogy a baktériummá változik. No, it is bacteria acquiring new metabolic capabilities. Nem, a baktérium új metabolikus képességeket szerez. You said before that there is lots of evidence for evolution. Ugye azt mondta, hogy rengeteg bizonyíték van a darwini evolúcióra. Mondjon egyet akkor, amit meg lehet figyelni. Just one. But I gave you some. You don't want. Not some, I want one. Ugye én adtam néhányat, és nem fogadta el, és azt mondja, hogy ne adjon néhányat, adjon egyet. You don't want that. És miért nem fogadja el? Yes, I do. I'm pleading. És ugye csak arról van szó, hogy kérem adjon akkor egy példát. You asked me to tell you when I've watched one species evolve into another, isn't that right? Azt mondta, hogy azt akarja tőlem, hogy mondjak egy példát arra, amikor én láttam, hogy az egyik faj átváltozik a másikba. Right? No, one kind into another. És akkor ugye a species, mondja ez a figura, a riporter pedig a kind.
szót használja. És én úgy értelmezném, hogy ez a species jelenti mondjuk azt, hogy a házi macskából tigris lesz, míg a kind azt jelenti mondjuk, hogy a macskából farkas. There's 14 different definitions of species. So I want a change of kind. When you're talking about kinds or change. Szintén ugye a fajtáról van szó, vagy kindról. In families, you're actually talking about macroevolution. Ugye ez a makroevolúció már, amiről szó van, mikor az egyik fajt átveszik a másik. About changes on the level that separate, say, cats from dogs. Ugye arról van szó azon a szinten, amikor a macskából kutya lesz. Ő erre akar példát. Tudna adni erre példát? Darwinian evolution? Well, when you say examples of that, then you have to sort of look at over a longer time frame. Ugye ez csak hosszabb időintervallumban lehetséges. Gondoltam, nézzük meg a rendszertani besorolását az állatoknak, és akkor lehet, hogy így egyszerűbb lesz talán saját magamnak is tisztázni ezt az egészet. Én úgy gondolom, hogy amiről ő beszél, ugye az itt ezen a rendszinten lehet, hiszen ez az, ahol mondjuk egy rákcsálóban valami más lesz, de az sincs kizárva, hogy akár a család szintjén, hiszen mondjuk egy tengeri malacból kifejlődhet egy macska, az is elegendő lenne neki szerintem, de valahol ebben a régióban lehet szó erről a kind, illetve szóval a család vagy rend ezen a szinten. De itt van egy másik, ugye itt faj, nem családrend, osztály, törzs, szóval az a lényeg, hogy szerintem, hogy én értelmeztem, ő valahol, vagy akár itt a nem és a rend között, nem családrend, valahol itt szeretne változást látni, ugye ez az, ami a darwini evolúció tulajdonképpen. Folytassuk és nézzük meg, hogy mit mond a figura. It has nothing to do with faith. Faith is something that ennek semmi köze nincs a hithez. I have to unseen. I have to believe in. Azt mondja, hogy a hit az valami olyasmi, amit nekem el kell fogadnom úgy, hogy nem láttam. Azt mondja neki a riporter, ugye, hogy erről van szó, hogy nem látta. Hogy maga hisz az evolúcióban? Természetesen. Yes, I am. When did you start to believe maga egy evolúció hívő. Mikor kezdett el hinni ebben? I started to believe evolution when I started to think out for myself. Akkor kezdtem el hinni benne, amikor elkezdtem gondolkodni. Tehát evolúció egy hit? Kérdése. Well, you know something. Evolution is a thought process. Ez egy gondolkozási folyamat, az evolúció. Coming to terms and checking out all the alternatives. Megértés és minden alternatívának a megvizsgálása. All the alternatives, like taking a look at the religion, man-made religions. Az emberi vallásokra, hogyha az emberi vallásokat nézzük. Úgy még egyszer megkérdezem, evolúció az egyfajta hit? Nem. Igen. Igen, egy szóval azt tudnám mondani, hogy igen. When you say change of kinds, you mean the evolution of one species from another or to another? Ugye evolúció, a kind, megint arról van szó, amiről már beszéltünk. Yes, we have that in action actually in the Galapagos. És ez a Galapagos szigeteken megfigyelhető. Give me one instance? Yes, we have an example from a group of birds called Darwin's finches. Ugye az a madár, ami Galapagos szigeteken él. The difference between the finches on the islands that all started out. I mean, that's very... Ez ugyanarról a madárról beszél. Ugye arról van szó, hogy az nem darwini evolúció.
No change of kinds. What do the finches become? They become genetically new and anatomically new, recognizably different species. És ugye ők genetikailag más madarak lettek, illetve felismerhetően különböznek. Finches? Well, of course they're still finches. És az a kérdés, hogy még mindig finches, nem tudom magyarul mi a neve, hogy még mindig azok a madarak-e, és természetesen igen. There's no change of kind. Little birds that he had observed. Ugye ez is ugyanazt a madarat beszéli. What did they become? Mivé változtak? Their beak shapes. They're still birds. Szóval ugye megváltozott a csőrük, és azt mondja, de még mindig madarak. Yes. 3 finches that turn into different types of birds. És különböző madarakká váltak, de még mindig madarak. Well, for example, Darwin and his study on evolution of the birds. És ugye ő is a madarakat mondja, de ugye attól függetlenül még mindig madarak. The island that he went on to there. Their beaks changed? Their beaks. They're still birds. There's no change of kinds. That's within the kind. Evolution on the beaks. So that's called adaptation. Ugye azt mondja, hogy az evolúció a csőre, és ugye erre mondta a riporter, hogy az egy adaptáció. It's not Darwinian evolution. There's no change of kinds. Ez nem darwini evolúció, nincsen rendváltozás, vagy kind. There's no different animal involved. Ez nem egy másfajta állat. I want something that shows me Darwin's belief in a change of kinds is scientific. Darwin spoke of a change of kind. Can you think of any observable evidence for Darwin? Ismét ugye ugyanaz a kérdés, megfigyelhető-e a darwini evolúció, amikor megváltozik a rend, illetve hát ez a kind. Darwinian evolution where there's a change of kind. Change of kind. Ugye mondjon egy példát. Ez egy földrajz végzős. I'm gonna have to think about that one. Gondolkodnom kell. You give me anything that I can see, observe, and test, which is a scientific method for Darwin. Amit láthat, mondja egy olyan példát, amit láthatok, megfigyeltek, vagy tesztelhetek a darwini evolúcióra. Darwinian evolution, a change of kinds. Test and observe. Could you give me observable evidence Ugyanaz a kérdés. scientific method for Darwinian evolution, a change of kinds? Fizikus. Okay, I gotta think about it. Gondolkodok. So you want the evidence of it? I would say I cannot, I think. Nem tudom. It's a hard question, actually. Környezettudomány. Mitochondrial DNA. So, can you repeat the question again? Could you give me any observable evidence, just one, for Darwinian evolution? Yeah, let me think about that for a second. Vagy gondolkodj. Observable evidence, something where we don't Megfigyelhető exercise faith. bizonyíték, amihez nem kell Can be hit, observed, like the meg scientific lehet process figyelni. observable? That's a good question. That one Ez I'm egy not jó quite kérdés. You can't Nem think vagyok of any biztos benne. observable evidence for evolution? sure. No. How do you know it's true? Honnan tudja, hogy igaz? I'm not sure. Nem tudom. So Darwinian evolution is not observable, it's not scientific. Szóval a darwini evolúció nem megfigyelhető, ez nem tudományos. I guess so. Azt hiszem. It's unscientific, you can't prove it. Scientific, actually, you could prove it. It could be. Azt mondja, hogy akkor nem figyelhető meg, nem tudományos, ő pedig azt mondja, hogy hogy ne tudnám, be lehet bizonyítani. Proven, just Do it for me. Oké, bizonyítsa be. That's hard. I don't. It's just. Ez nehéz. It's just too broad of a. Ez túl széles. Unobservable, that's why you need millions of years. Ez nem megfigyelhető, mert több millió év szükséges hozzá. Így van. You're trusting the biology majors and the Szóval azt mondja, hogy bízik ugye a biológia szakértőkben.
biology professors know what they're talking about, and they can't even give me evidence of a change of kinds. És ők sem tudnak bizonyítékot adni ugye erre a változásra. Well, then there isn't one. If they don't give it, then I wouldn't say there was. Oké, hogyha ők nem adják, akkor nincsen. Tehát, hogyha ők nem tudnak bizonyítékot adni, akkor valószínűleg nincsen. I just go on what I've seen and what I've learned from class. So you believe? Szóval én csak azt fogadom el, amit láttam és amit hallottam az osztályban. Riportekézés, szóval maga hisz. Igen. Tudja, hogy ezt minek hívják? Nem minek. Vakhit. Faith is the great cop-out. Ugye, ezzel csak azt akartam érzékeltetni, remélem, hogy érthető volt, megpróbáltam amennyire csak lehet fordítani, úgyhogy visszaadni azt, amit valójában mondtak. A lényeg az, hogy mivel az evolúció, mivel a tudományos módszer annak ugye megfigyelhetőnek, megismételhetőnek kell lennie, ezért az evolúciót nem lehet tudományosan elfogadni, hiszen ez egyrészt nem megismételhető, másrészt nem megfigyelhető, és ezáltal mindenkinek a hitét kell gyakorolnia abban és azokban, akik ezt a teóriát hirdetik. Szóval amikor arról van szó, hogy mi a bizonyíték a mindenható létezésére, akkor én azt mondom, hogy mi a bizonyíték az evolúcióra, mi a bizonyíték a Big Bangre, és mi a bizonyíték arra, hogy mi a Marson járunk. És akkor mindenkinek el kell fogadnia azt, hogy semmiféle bizonyíték nincs egyikre sem, azon kívül, hogy elfogadjuk azt, amit a szakértők mondanak, és amit mi tanultuk.